Sziasztok! 7. nap, jelen pillanatban Albániába, és elindulunk most már hazafele. A cél az, hogy Görögországon keresztül Észak-Makedóniába lesz fönt egy szállásunk, és akkor majd 8. nap Szerbián keresztül hazamegyünk az autópályán. De ne ugorjunk ennyire előre. Szállásomat mindjárt bemutatom, ami elég érdekes helyen van, mutatom. Nagyon nehezen találtuk meg, a motorokkal ott bírtunk parkolni. Csiki-csuki kis utcák van, hol behajtani tilos, úgyhogy a GPS-szel elég mókás volt a tegnapi kaland délután, de megoldottuk, nem volt gond. Viszont a szállás pazar, 54 euró volt 4 őnkre. Egy zsírúj ház, kicsit távolabb jövök, hogy mutassam. Ott van egy ilyen pici kis bejárat. 2 emeletes, sőt 3 emeletes ház, ilyen üvegteraszokkal. Ahogy látjátok, itt van egy ilyen kis sikátoros folyosó. Nagyon kultúrált ilyen krómos lépcső végig. Ott bent van egy mosógép, a néni mondta. Itt aránylag így a folyosón van tárolva minden, nem tudom miért. És akkor ez volt az apartman. Bemutatom mindjárt belőle is. Az erkélyünkről a kilátás. Ez inkább érdekesnek mondanám, maradjunk ennyibe. Ilyen kis zsákutcák van, ott is be lehet jönni, és idáig van a parkolás. Gumikkal szépen lezárják, hogy ki hova parkoljon. És ez nem tudom, a kamera visszaadja, gyerekek, ott van egy oszlop. Itt mindenfele a kábel van, csak hihetetlen. Viszont ott a háttérben, ott meg tele van a luxusszállóval. Régi épületek azért itt ott még látszanak. De itt ez a mellettünk lévő ház is tiszta új. És akkor a lakás belől, belépve, itt találunk egy pici kis konyhát. Remélem belefér a képbe egy nappaliba. TV. Akkor mutatom erre. Itt van egy 2 ágyas háló. Mondjuk itt a kilátásnál a legszebb a szomszéd falra néz. Viszont ami nagyon pozitív, minden szobába, nappaliba klíma található. Ott van egy erkély. Fürdőszoba, nagyon fasza. És itt van egy ilyen háló francia ággyal, aminek szintén van egy kis terasza. Nagyon szép bútorokkal. Úgyhogy még egyszer mondom, 54 euró és szerintem csodálatos. Elindultunk Sarandáról a szállásról, irány a görög határ. A mai etapunk 430 km, ha minden igaz, Makedónia. A hotel. Már olyan nagy érdekes látványos dolgokat nem nagyon terveztünk be, ez a 2 nap már most igazából a hazaútról fog szólni. De azért a videóanyagokat készítek róla. Hegyek azért szépen látszódtak így a szömben, napfényben is. Amin elindultunk ma reggel az SH99-es, elég kis mellékút jellegű, de ahhoz képest nem rossz minőségű. De rossz minőségű.
Rátértünk az SH4-es útra, ami a görög határa vezet. Szerintem rögtön el is fogjuk érni, úgyhogy aztán lássuk milyen lesz Görögország. Sőt, szerintem már lehet, hogy ott is a határátkelő. Ahogy látom. De nem biztos. A görög határ. Görögország. Határon az albánokkal egy kicsit kekeckednek, amelyiknek nem volt útlevele, az be tudta állítani a sort. Itt előttünk ráadásul 3-nak nem volt, magyarázkodtak, aztán valami papírokat töltöttek, minket egy pillanat alatt átengedtek, úgyhogy nem volt gond. Itt is a sorba egy kicsit előre kellett jönni, de megoldottuk, és itt nem basztak ki a határon minket félre. Úgyhogy unióban vagyunk újra. Ám a Görögországban se csúnya. Ez egy csodálatos panorámaút. Nem annak van kikiáltva, de az aszfalt minősége tökéletesnek mondható. A forgalom rajta 0, szó szerint. Körülbelül 5 autóval találkoztunk, 100 kilométert eljöttünk. A hegyek lenyűgözőek. Őrült jó. Nézzetek rá. Itt kanyarog a folyó mellettünk végig. Csak nem látszik most, de egyébként itt van. Az időjárás most tökéletes. Szó szerint most ez egy ilyen kis élménymotorozás, nagyon jó. Jó ki van száradva a medre, egyébként látszik, hogy csak a közepén van egy kis patakforrás, és valahol az ott megy tovább. Ja, itt a hátunk mögött, bocsánat. Aha. Szupi. I know sometimes life can be tough, and you feel like you just had enough. When you're thinking everything is gone wrong, just remember that I'm here to cheer you on. Yeah, I wanna pick you up from the ground, let you know that I'm always around. 'Cause I know we can make it, yes we can make it if we try. Keep on trying. You got it. I believe in you. You got it. I know you got this. You got it. Just keep
Igazából nem tudom eldönteni a térkép alapján, hogy mi az út neve, ki fogom keresni. Úgyhogy irányt változtattunk a folyómederből. Úgy látom, hogy ez egy picit ilyen hegyi szerpentines történet lesz, de majd kiderül. Az út minősége úgy tűnik, hogy így se nagyon változott. Fehér aszfalt a kő miatt. Oh, my heart was in a race and my mind in a doubt, yeah. But I knew it was time, I had to come out, yeah. The friends that mattered, staying by my side, the ones who left, I let them fly. De kár, hogy itt nem lehet megállni. The road was tough, I said to my Hű volt. I'm coming out. Yeah, I'm coming out. Yeah, I'm coming out. I'm gonna come out. Yeah, I'm coming. Az a baj, nagy volt a mélyedés ott. Az úr életbe el vagyunk ájulva. Görögország. Albán határ mellett. Káprázatos. Azt hittük, a mai nap majd lesz egy 400 kilométeres ilyen gyönge utunk, de kiderült, hogy lassan überli a többi napot is. A panoráma nagyon jó. És a fejem is el van nyomódva. Tonight we're running on the right. Eszméletlen, eszméletlen. No, we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever. 'Cause I'm up for anything like that. Oh no, we don't wanna do slow-mo. So tonight we just let go. To the beat in the streets, every freak out singing like. Singing like. Party like. Freaking out. Körülbelül olyan 40 kilométerre vagyunk az Észak-Makedón határtól. Az út minősége nem változott semmit, tökéletes. Ez valami 15-ös utat ír, majd kikeresem, aztán belinkelem úgyis, hogy az micsoda. Oh, I just wanna have a good time. So call me whenever. 'Cause a night like this, it never gets old. Oh no, we don't wanna do slow-mo. So tonight we just Na, ezzel észre kell menni az ilyen átfolyással. Jó, megfogta a motor, nincs baj. Azóta jó, hogy nem volt hosszabb a vízátfolyás, akkor csúszi lett volna. Egyre érdekesedik az út. Majd mindjárt megnézzük, ez a határátkelő egyáltalán működik-e. Nem egy sűrű határátkelő lesz, hogyha reméljük nyitva van. Észak-Makedón határa. Na nézzük, hogy ez milyen gyors lesz a kiléptetés. 271 kilométert jöttünk Sarandától. És még 170 van elvileg a Makedón szállásig. Jöttünk Észak-Makedóniába. Határon itt előre gurultunk, nem hisztisztek érte, be is engedtek a sorba, úgyhogy annyi szerintem egyébként, amit látom, hogy nem árt csinálni, mökérni, hogy bemehetsz az autók elé. Én nálam ez eddig begyűjt, mökértem mindenkit, hogy oda begurulhatok, igen, mondott mindenki, úgyhogy bármelyik határon. Csak az a lényeg szerintem, srácok, hogy kérni kell, nem pofátlankodni.
Szép ez a mecset is egyébként. Hotel Royal 57 euró volt, 4 főre 2 szoba. Van egy kis WC, fürdőszobával. Szobánk a 107-es, és egy klímával ellátott, szerintem gyönyörű. Nagy francia ágy, tévé, tükör, szenzációs. Jó reggelt! Tegnap sikeresen megérkeztünk Tetovóba, az észak-makedón szállásunkra. 430-50 kilométert gurultunk a tegnapi nap Albániából, úgyhogy nagyon frankó szállás sikerült megint kifognunk, viszont nagyon nehéz volt megtalálnunk. Google térkép fölvitt az autópályára, volt egy kis kaland a szálláskeresése, hál' Istennek megoldódott. Minden rendben volt a szálláson, kajálni elmentünk egy pizzériába, mindjárt mutatom a szállót, hogy nézett ki kívül is belőle. Hotel Royal, motorokkal ott parkoltunk. Teljesen patent, nem egy nagy 100 csillagos hotel, de tisztaságban kultúrált volt. És akkor a mai sztori, elindulunk haza, irány Makó, 720-30 km, ezt megpróbáljuk autópályán teljesíteni, ahogy néztem, itt Makedóniában is van autópálya kapusrendszerrel, elvileg így néztük az interneten, Szerbiában szintén, úgyhogy ha minden igazán 8 óra hossza az út a 700 plusz kilométerre, meglátjuk, úgyhogy motorra föl, irány az autópálya. Úgyhogy ez a mai napi videó nem biztos, hogy annyi csodálatos, sok szép felvételt fog mutatni. Meglátjuk, azért pár snittet biztos, hogy csinálok a hazaútról, úgyhogy gyerünk haza. Indulás Tetovóból megtankoltunk, 730 km elvileg a pályán. Azt írja, hogy 15 órára otthon vagyunk, legyen belőle 16, az se gond, úgyhogy irány hazafele véget ért, úgymond már a kirándulás. Akkor nézzük a Makedón első kaput. Mög volt Belgrád előtt az benzinkúton, egy ÖMV úton, úgyhogy nyomjuk tovább, félútnál tovább vagyunk, 380 km-t már legyűrtünk, és 367 van hátra. Hajrá, gyerünk! És Belgrád, átjöttünk a Dunán, 261 km Makó. Forgalom Belgrádban elég komoly. Még így is, hogy ezen a gyors forgalmin megyünk keresztül a városon. Na srácok, a helyzet a következő. Tetovótól megérkeztünk a röszkei elágazásig az autópályánál, lehajtottunk Kanizsa fele. A kilométer úgy mutatja, hogy 687 km full autópálya. Ez végig Makedónián, át a határon és Szerbián végig autópálya. Kapusrendszer van mind a két helyen. Az egyik helyen fizetsz, aztán mész a pályára Makedóniába, a szerböknél kapsz egy tiketet, és akkor a kihajtásnál meg fizetsz. Teljesen jól működik az egész dolog, kártya legyen állatok, és akkor avval működik a dolog. Úgyhogy nem egy bonyolult a történet. Időben úgy néz ki, hogy 7 órakor indultunk Tetovóból, és most 14 óra 30 van, és most érünk lassan majd a Kübekházi határátkelőhöz, mint Magyarországra. Ott fogunk átmenni Nemrözkén a tömegbe, meg nekünk az tulajdonképp közelebb is esik. Kübekön, ha még igaz, megkajálunk, és utána irány haza. A hőmérséklet az nagyon meleg, 33 fok van az aszfalton, mikor megálltunk 36-37 fok volt a fizetőkapunál.
Viszont ami nagyon pozitív a dologban, gyorsan lehet haladni a pályán, ezt a 700 km-t úgy mondom elég időben le lehet csavarni. Ha Albánia fele tartotok, én azt gondolom, hogy sokkal, de sokkal gyorsabb ez, mint bármerre. Itt leszaladtok Észak-Makedóniáig, és onnan Makedóniából akár át Albániába, vagy Görögországon keresztül, hogyha a déli részére mentök Albániának, akkor onnan gyorsan elérhető Görögországon keresztül, és nagyon jó utak vannak. A Tisza. Tudom egyébként, hogy a magyar oldalon készül az új határátlépő. Gyönyörűen szépen ott látjátok, előttem fából készül valami. Rég álltam már erre, ezt nem is tudtam, hogy az felújítás alatt van. Nem is felújítás, hanem új határátlépő, mert itt ez a felújítás, hogy ez nem fedi a valóságot, mert itt bódék vannak jelen pillanatban. És akkor Magyarországon vagyunk újra. Természetesen a magyar vámos jól átnézett minket, papírokat, megkérdezte, hogy elvámolni való dolgunk van-e, és szépen vártunk vagy 5 percet a határon, mikor nem volt előttünk senki. Éljen Magyarország! Mondtam neki, hogy köröztül jöttünk 7 országon, de mondom, ilyet soha nem kérdeztek tőlünk. Volt a vacsora, ebéd egybe, és akkor most már nincs más hátra, mint Makó. Ez a híd már ismerős. The world revolves around you, greedy and a bit needy. That's what I like about. És érkezés Makóra. Sikeresen végrehajtottuk a túrát. Ennek örülök. A hónap úgy látom füvet kővágjak. Nem. Mögjükünk, drágám. Köszönöm szépen, hogy végignézted ezt az epizódot is, remélem a többi részt is, az előzőeket is követted. Ha még nem tetted meg esetleg és nem vagy feliratkozva a csatornámra, azt megköszönöm, alul a kis harangikon megnyomod, rányomsz az összes értesítésre és információkat fogsz kapni, hogy mikor jön a következő videóm. Így a karácsonyi időszakban kellemes ünnepeket kívánok mindenkinek, hogyha véletlen nem találkozunk itt a csatornámán az idén, és boldog új évet, jövőre jönnek az új videók, szevasztok!